Sziasztok! Én Korinna vagyok. Idén már a második őszközép ünnepünket ünnepeljük Kínában. Tavaly a blogunkra, a Korinna's World Travel Art and More utazási blogra már írtam egy cikket ebben a témában. Akkor Shanghaiban a Yuyanben, vagyis a Yu Gardenben jártunk, a nyelviskolában holtsütit készítettem a többi diákkal, és leírtam az őszközép ünnep eredetét. Idén úgy gondoltam, egy videóban megmutatom nektek, hogyan készül az ünnep híres sütije, és közben mesélek egy kicsit. Az őszközép ünnep, vagyis a Zhongqiujie a holdnaptár szerinti 8. hónap 15. napjára esik. A kínai újév és tavaszfesztivál után a második legjelentősebb ünnep, melyet Ázsia számos országában ünnepelnek. Azt mondják, a hold ilyenkor az őszközép ünnepen a legkerekebb és a legfényesebb. A kínai hagyományok szerint a telihold a családegyesítés szimbóluma. Amikor felnéznek az éjszakai égbolt királynőjére, a családjukra és a szülőföldjükre gondolnak. Akárcsak a kínai újévkor, ilyenkor is megindulnak az emberek haza, hogy együtt ünnepelhessenek családjukkal az újraegyesülés vacsorán. Az őszközép ünnep elmaradhatatlan édessége a Yuebing, vagyis a holtsütemény, melyet a vacsora végén annyi darabra vágnak fel, ahány fős a család. Tradicionálisan kerek, akárcsak a telihold, de a szögletes formájú is igen gyakori. Tetejét a hosszú életet és a harmóniát jelentő kínai karakterek díszítik, de láthatunk virág és a holdbéli nyúl mintájával is. Klasszikus változatát a sütőben aranybarnára sütik, vörösbabpasztával, fekete babpasztával és lótuszmagpasztával töltik meg. Manapság igen divatos a színes hongkongi stílusú, sütés nélküli változat is. Én ezt fogom megmutatni nektek. Mielőtt neki kezdenénk, nézzük meg, hogy milyen hozzávalókra van szükségünk a hongkongi stílusú sütés nélküli Yuebinghez, vagyis a hongkongi stílusú holtsütihez. Én már a múlt héten bevásároltam, és mindent ebbe a tavalyról maradt szép fémdobozba tettem, aminek a fedőlapján Changot és Yutut, a holdbéli nyulat láthatjátok. Őróluk egy picivel később lesz szó. Most nézzük meg, hogy mit rejt a doboz. A sütemény legfontosabb hozzávalója, hiszen enélkül nincsen holtsüti, ez a lisztszerű fehér por. Ez a csomag, ez 250 g, ezt a 250 g-nyi lisztet fogjuk később összekeverni 250 g-nyi forró vízzel. Ezt jól összegyúrjuk egészen addig, amíg egy ilyen selymes állagú masszát nem kapunk. Ha szeretnénk, hogy a kis sütikéink színesek legyenek, márpedig azt hiszem, szeretnénk, hogy jó színesek legyenek, akkor használhatunk különböző ételszínezékeket is. Nekem van piros, kék, sárga és lila. Ezeket akár külön-külön is használhatjuk, de szerintem nagyon szép, márványos effektet lehet létrehozni, hogyha összekeverjük ezeket. Megvan a masszánk, megszíneztük, már csak a töltelék hiányzik. Ahogy már mondtam, hagyományosan vörösbabpasztával és fekete babpasztával szokták megtölteni a holtsüteményeket. Én az idén találtam valami újat, amit szeretnék kipróbálni. Ez az egyik kedvenc kínai gyümölcsöm, amiért élek halok, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz beletöltve a holtsüteménybe. Összegyúrtuk a masszát, megtöltöttük, kis golyókat formáztunk az egészből, de hogyan lesz ebből egy szép virágminta, és hogyan kerül a díszítés a sütemény tetejére? Ehhez van szükségünk ezekre a nyomóformákra, amiket különböző méretekben lehet kapni. Ezekhez a nyomóformákhoz sokféle
motívummal ellátott fejet lehet kapni. Én nekem vannak különböző virágmintáim, illetve itt van egy nyúl is, hiszen Yutu, a holdbéli nyúl nem hiányozhat ezen az ünnepen. Azt hiszem, megvan mindenünk, itt az idő, hogy nekiálljunk és elkészítsük a süteményeket. Valamikor réges-régen élt Kínában egy íjász, Hó Yi. Abban az időben 10 nap világította meg a földet. A nagy forróság miatt kiszáradtak a folyók és a termőföldek, ínség és szenvedés várt az emberekre. Hó Yi, hogy megmentse az emberiséget, ellovagolt a Kunlun hegyhez, és isteni íjával kilőtt 9 napot az égről, egyet pedig meghagyott, hogy az fényével táplálja az életet. A hőssé vált Hó Yiből király lett, és feleségül vette a szépséges Chang'et. Egy nap összetalálkozott Xi Wangmu-val, a nyugati paradicsom anyakirálynőjével, aki megajándékozta őt a halhatatlanság elixírjével. Hó Yi annyira szerette feleségét, hogy nem akarta magára hagyni e világon, így arra kérte, hogy rejtse el a csodaitalt. Egyszer aztán, amikor Hó Yi távol volt otthonról, a Pangmeng névre hallgató egyik udvaronca belopódzott, és arra kényszerítette Chang'et, hogy adja oda neki a halhatatlanság elixírjét. Chang'e nem akarta, hogy Pangmeng istenné válva ártson az embereknek, viszont tudta, egyedül nem győzheti le, így megitta a szérumot. Teste egyre könnyebbé vált, egyre feljebb és feljebb, egészen a holdig repült. Halhatatlanná vált, és ő lett a holdpalotát őrző istennő. Soha többé nem térhetett vissza szeretett férjéhez. Hó Yi hazatérve olyan szomorú volt Chang'e elvesztése miatt, hogy szépséges felesége kedvenc ételeit és italait készítette ki a szabadba egy kis asztalra, ezzel őrizve meg az emlékét. Aznap különösen kerek és fényes volt a hold. A legenda szerint Chang'e nagyon magányosan érezte magát a holdpalotában, így Yutu a jádenyúl kíséri, aki a holdon egy fahéjfa alatt él, és ő készíti a halhatatlanság elixírjét. A több mint 3000 éves múltra visszatekintő édesség eredetileg a holdisten tiszteletére készült. A holdsütemény kereksége a teljességet és az összetartozást szimbolizálja. Az őszközép ünnep estéjén együtt eszi a család, de a rokonoknak és a barátoknak is yüebinget ajándékoznak szeretetük és jó kívánságaik jeléül. Azt hiszem, nem maradt más hátra, mint hogy megkóstoljam az elkészült süteményt, és én is boldog őszközép ünnepet kívánjak minden kedves Corinna's World Travel Art and More olvasónak. Zhongqiu Jie Kuai Le!